believe in the wonder. I believe this new life to gain. Like a god that I'm under. Days of drugs running through my veins. I believe in the wonder. I believe I can touch the flame. There's a spell that I'm under. Felvonultak a szép lányok a Tisza-tó szépe szépségverseny idei előválogatóján. Utcai viseletben és bikiniben is elkápráztatták a zsűrit és a közönséget a Kiskörei színpadon az 5. Hal és vadfőző fesztivál rendezvényének részeként. A 23 éves Hevesi Sándor Tíme a kriminológia mesterképzésen tanul. Szerinte szépségkirálynőnek lenni felelősség, mert méltó módon kell képviselni mindenhol az elnyert címeket. Jól tudja, hogy miről beszél, hiszen rutinos versenyzőnek számít. Néhány éve már az első alkalommal is sikerült bekerülnie a Miss Hungary döntőjébe. Az első szépségversenyem a Miss Hungary volt, amin indultam, ott sikerült a döntőbe bekerülnöm, ami igazából nagyon nagy álmom, mert már kislánykoromként is végigkövettem ezt a versenyt, és egyszer reménykedtem, hogy eljuthatok a döntőig. Ez 16 éves koromban sikerült, azután pedig következett a többi verseny, Miss Alpok-Adria Heves megyei döntőjén indultam kétszer, Egerstrand szépén első helyezést értem el, valamint Tisza-Csegeszépén is indultam, ahol második, közönségdíjas is lettem, és 2 évvel ezelőtt pedig a Tisza királynőjén 3. helyezést értem el. A felkészülésnél fontos a tudatos táplálkozás és a rendszeres testmozgás Tíme a életében. Nekem egyébként is nagyon fontos a tudatos táplálkozás és a rendszeres testmozgás. Szabadidőmben sportolok, futok, konditerembe járok, de egyébként versenyek előtt persze megszaporodik azoknak az alkalmaknak a száma, amikor ellátogatok a konditeremben, vagy otthon esetleg Rubin Réka DVD-re tornázom szabadidőmben. Az egészséges táplálkozás pedig szerintem nagyon-nagyon fontos, és erre mindennapokban figyelek, amikor nem versenyzem, akkor is, de amikor versenyre készülök, akkor pedig kimondottan. A zsűri végül úgy döntött Kiskörén, hogy Tímeát és még másik 11 lányt tovább engedi az augusztusi Abács-Szalóki döntőbe, köztük egyébként egy másik hevesi lány is van, Ádám Olívia. Sándor Tímea ezúttal nagyon szeretne bekerülni az első 3 helyezett közé, ám persze nem lenne ellenére a győzelem sem.